Péntek, szeptember 6-a. Visszahozhatatlanul tovább tűnik az idő. Példabeszédek 27. fejezet, első verse. Ne dicsekedjél a holnapi nappal, mert nem tudod, mit hoz a nap tereád. Első éves rezidens orvosként először kerültem kapcsolatba az onkológiai osztállyal. Számomra bátorítást jelentett a munkatársaim szeméből sugárzó remény, amellyel az osztály láger jellege ellenére próbálták minél több támogatásban részesíteni a betegeket. Miközben a betegek hanghordozása hetente változott, attól függően, hogy jobban vagy rosszabbul érezték magukat, a 6-os korteremben volt egy beteg hölgy, aki mindig azt mondta, hogy neki nincsenek fájdalmai. Nem akarta megosztani velem a szenvedését. Micsoda bátorság! Arra gondoltam, hogy talán egy támogató család áll mögötte. De aztán rájöttem, hogy a hozzá közeli személyek a többszörös megkeresésünkre sem érdeklődnek felőle. A hölgy közel 2 hónapig vendégeskedett az osztályunkon, az emberi kitartás igazi példájaként. Az orvos, akinek a gyakornoka voltam, saját pénzén vásárolt számára drága gyógyszereket, és további vizsgálatokat igényelt számára. Én pedig isteni üzeneteket közöltem vele. Egyik reggel, miközben éppen bátorítani próbáltam, a hölgy megdöbbentő dolgot tett. Erőteljesen megfogta a kezemet, pedig én azt gondoltam, hogy már ereje sincs, és a következő kérdést tette fel. Doktor úr, ha én azért imádkozom, hogy Isten vegye el az életemet, miért nem teszi meg? Miért hagy így élni? Azt válaszoltam, hogy Isten bizonyára szereti őt, és meggyőződésem, hogy még van mondani valója számára. Ekkor még elkeseredettebben tette fel a kérdést. De mit akarhat még mondani nekem? Javasoltam, hogy ezt személyesen az úrtól kérdezze meg. De amint hazaértem, próbáltam egy sokkal elfogadhatóbb magyarázatot találni. Másnap bizakodóan léptem be az ajtón, reményteljes üzenettel a tarsolyomban, de a korterem üres volt. Szeretném azt hinni, hogy mielőtt elhunyt, választ kapott a mennyei atyától. Ez az emlék meghatározta a betegekhez való viszonyulásomat. Sosem szeretném elmulasztani az alkalmat, az utolsó alkalmat a reménység üzenetének átadására. Azt tanácsolom, hogy mától kezdve te sem mulaszd el, hiszen holnap már késő lehet.